10 év kihagyás után újra ifjúsági háló találkozót tartottak Temerinben, amelyre Vajdaság több településéről, sőt Budapestről is érkeztek fiatalok. A fiatalokat a Szent Rozália plébánia templomban főtisztelendő Szundyi László helybeli plébános köszöntötte. A szervezők ismertették a háló találkozók jellegét és célját, utána pedig játékos ismerkedéssel kezdődött a temerini találkozó. Én már sokatszor leszek részt találkozón, ugye minden évben nagyon sok találkozót szervez a Háló Egyesület, és akkor ahova tudok, oda igyekszem eljutni. Miért? Mi fontos számodra egy ilyen találkozó? Hát szerintem a találkozó, ugye, ahogy a neve is mondja, ez egy találkozásokról szól, és nekem ezért fontos, mert a mai világban nagyon kevés a valódi személyes találkozás két ember között, és azt hiszem, hogy a Háló erre jó lehetőséget ad. És itt ugyanakkor most éppen ilyen barátkozás, ismerkedés folyik. Igen, hát ezzel kezdtük a programot, ugye egy kicsit összeszokjon a társaság, és akkor aztán már azért könnyebben kicsit oldódnak az emberek, akkor már könnyebb folytatni a programot. A személyes kapcsolatok miatt, az ismerkedés miatt, ugye mégiscsak ez egy hasonló korosztályú közösségről van most szó. Meg azért is fontos, hogy például ugye itt vannak Magyarországról is, akkor viszont hogy Vajdaságból is több helységből vannak, és akkor mi ugye ritkán van alkalmunk találkozni, és igazából nem is tudjuk, hogy mennyire nagyszerű emberek élnek még itt körülöttünk, és akkor ezért is jó, hogy akkor megismerjük egymást, és akkor tudunk egymásról. Ez fontos. Én várom azt, hogy sok színes egyéniséggel találkozzak, olyanokkal, akik kicsit különbözőképpen tekintenek a világra, mint én. Ugye a Hálóban legtöbbször ezt tapasztalja meg az ember, hogy sokan vagyunk, sok felől jövünk, de abban, hogy sokfélék vagyunk, vagy annak ellenére mégiscsak úgy legmélyen nagyon hasonlóak vagyunk, vagy az alapvető vágyaink, vagy az élet céljaink, vagy az értékeink, azok hasonlóak. És ez a látásmód, ez a hogyan, ez egy kicsit más, és ez érdekes hallgatni a többiektől. Egyrészt Újvidék közelsége miatt nagyon sok olyan fiatal egyetemistával találkoztam innen a Délvidékről, akik szomjazzák az ilyen programot, szükségük van erre, és Temerin, én úgy gondolom, hogy egy jó hely erre, adottak a feltételek, az infrastruktúra is ugyanúgy, és tehát itt a templom, az iskola, ahol szervezzük, és az ifjúsági otthonban, ahol tartjuk az ebédet, és úgy gondolom, hogy nagyon. Tehát csak valakinek meg kellett ezt szervezni, hogy egy helyet találnia, hogy eljöjjön. Mindig, amikor van ilyen esemény, akkor ott szoktam lenni, minél több emberrel találkozza, és hát jó, az ember az közösségi lény, és szereti megosztani magát, saját gondolatait másokkal. Voltam már háló találkozón, most hogy hanyatszor vagyok, nem tudom, nem számoltam. Elég régen volt az utolsó alkalom, amikor részt vettem ezen a találkozón, de mindig nagyon jó lelki töltődést viszek haza ebből az egész találkozóból. Délvidéken én most járok először, de különböző magyarországi vagy Kárpát-medencei találkozón vagy táborban vettem már részt, és ifjúsági találkozón is. És hát azok nagy élmények voltak számomra. Tehát, hogy mondjuk azok már olyan szempontból másmilyenek voltak, hogy általában mondjuk egy hétvégét öleltek körbe, és akkor ott még jobban így össze lehetett szokni a társaságnak, de kíváncsi vagyok, hogy itt milyen lesz. Az előadás témája fogott meg, és az miatt jöttem el. Meg fontosnak tartom, hogy a hasonlóan gondolkodó fiatalok itt összegyűlnek, eszmecsere folytatódik, ezért jöttem főleg. A találkozón főtisztelendő Pósa László óbecsei plébános tartott előadást a fiataloknak Szeretni boldogság címmel. Az előadó számos olyan időszerű kérdést vetett fel, amelyek leginkább foglalkoztatják a fiatalokat. A téma az a párkapcsolatnak a kulcskérdése, a szeretet, akár a az együttjáró fiatalok, akár a jegyesek, vagy a házastársak között is, és ezt egy francia szakértőnek a könyvét dolgozom fel, aki olyan címmel írta még annak idején a
ezt a nagy művét, hogy szeretni boldogság, és itt fölvázolja azokat a szakaszokat, amelyen keresztül egy szerelem kifejlődik, kibontakozik, és hát ez nagyon izgalmas, érdekes téma, mert hát ennek vannak zsákutcái, buktatói, akkor nehézségei, és akkor aztán lényeges kérdései, hogy hogyan tovább, és ezekből néhányat kiválasztottam, például olyan, hogy mi a káprázat a délibába szerelembe, vagy mi az igazi szerelem, és akkor ennek az ismertető jelei. Délután kiscsoportos beszélgetések, szabadidős programok zajlottak, majd Szentmise után koncerttel zárult a temerini ifjúsági hálótalálkozó.